Jaj, nagyon finom. Nagyon fini. Egyél. Nem ízlik. Tudod miért? Mert lehet, hogy egy kicsit darabos. És az szokatlan számára. De finom, ugye finom. Aha. Úgy, Most már vannak ugye? fenntartásaid, igaz? Aranyos vagy. Edd meg. Edd meg, fincsi. Lehet, hogy egy kicsit jobban össze kellett volna. A másik túl vissza. Mindjárt sír. De Nem. nagyon finom. Jaj, de finom. Nagyon finom. Igen, finom. Egyed, nagyon fincsi. Így, igen, nem elég. Igen, igen, igen. Ez valami isteni Sánda. Szerintem az a baja. Nem az íze miatt, hanem De ne, nem hát ilyen elég. pénzek. Kicsit jobban kellett volna az össze. érezti, hogy adom neki. Hát ennek a felét meg kéne enni. Igen, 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 meg kéne enned a felét. De azért nézd meg, hogy igen, finom, jó, de finom. Nagyon finom.